A gyermekintézmény tavaly év végén nyújtott be egy pályázatot, amit a Jobb veled a világ alapítvány írt ki óvodák és iskolák részére, amellyel a Boldogság óra programhoz lehetett csatlakozni. Ennek a pályázatnak a feltétele volt, hogy megvalósítsunk egy boldogságórát, és ezt dokumentáljuk le a hozzá kapcsolódó érzéseinket, és reflexióinkat megfogalmazzuk, és ezt nyújtottuk be, amit sikeresen el is bíráltak. Ennek a díjátadó ünnepségére idén októberben került sor Budapesten, ami egyben egy szakmai nap is volt, ahol több mint 500 pedagógus vett részt ezen az eseményen. Kéri Bernadett, a projekt kapcsolattartója és koordinátora elmondta, hogy a hazai szakemberek által megalkotott személyiségfejlesztő projektben mind a 6 csoport óvónői és gyerekei is részt vettek. A gyerekekkel közösen egy boldogság puzzle-t készítettek, mindenki kapott egy-egy elemet, amire a számára tetszőleges képet rajzolhatta le, ebből varázsolták utána egy egységes képet. Azért tartottuk fontosnak, mert ahogy tapasztaljuk a mindennapi életünk során, a mai rohanó teljesítményre orientált világban sajnos az emberi kapcsolatok, az egymásra való odafigyelés egy picit háttérbe szorul, kevesebb figyelmet kap, és ezért is gondoltuk, hogy mi ebben szeretnénk részt venni. Az óvópedagógus elmondta, hogy ez nem volt számukra újdonság, hiszen a pedagógiai programjuk része volt eddig is az érzelmi nevelésre a gyermekeknek, így a Boldog Óra program kommunikációs játékait már ismerték a gyerekek. A Boldog Óvoda címet nagyon szeretnénk megtartani, sőt, az örökös címre is pályáznak majd.